gondolom, hogy nagyjából egy jó hosszú ideig inkább bekeverve hagyjuk a mikrofonokat, mert van miről beszélgetnünk. Ez itt a rövid zárlat, az adás telefonszáma 061353 94 51, SMS-t a 0670 70 60 99 5-ös SMS számra küldhetnek, illetve adásüzenetet a www.radioq.hu oldalon keresztül a jobb felső sarokra kattintva. És a címben, vagy a rövidzárlat főcímében van egy kitétel a követendő példákról. Hát ma követendő példáról lesz szó, mert hogy 3 vendégem is van a stúdióban. Csaurszky Tamás, Jordán Péter, Barna Erika és a Ferencvárosi Közösségi Alapítványról lesz szó, illetve annak egy programjáról, ami a hétvégén lesz. De kezdhetjük onnan. Tudom, hogy Péternek mennie kell nem sokára. Honnan? Én azt gondolom, hogy azért érdemes volna elkezdeni onnan, hogy mi az, hogy közösségi alapítvány. Ilyenkor mindig jó, amikor 3-an nézegetnek egymásra a vendégek. Péter vagy Tamás? Azt gondolom, Tamás az autentikusabb ebben a kérdésben. A közösségi alapítvány talán legrövidebben és legérthetőbben úgy fogalmazható meg, hogy egy olyan civil szervezet, amely egy közösségre fókuszál. Tehát egy közösségben támogat különböző állampolgári, lakossági, közösségi programokat, méghozzá olyan forrásokból, amelyek azból a közösségből származnak. Aha, tehát nem várnak kívülről mondjuk állami pénzt, hanem mindent az a közösség próbál összerakni. Tehát így igaz, tehát elsősorban abban a közösségben felelhető erőforrásokra, szeretjük ezt így mondani. Tehát erőforrás, mert nem csak pénzről van szó, nem csak gondolom. pénzről van szó, hanem ami szerintem legalább annyira fontos, az adott közösség tagjaiban megtalálható tettvágyra, ötletekre, elképzelésekre, tehát mindezekre épít egy jó közösségi alapítvány, és talán még egy fontos jellemzője van, az talán ami a korábbiakból már kiderült, hogy ezt a közösségi alapítványt az adott közösség vezetői irányítják. Tehát egy alapítvány esetében a kuratóriumban a közösséghez kötődő emberek ülnek, és ők hozzák a döntéseket az alapítvány működéséről. Ez egy civil szervezettől, vagy egy normál alapítványtól, vagy egy egyesülettől, amik valamilyen célért szerveződnek, miben más? Hát úgy valójában. Rögtön az első, tehát nekem is ugyanez volt a kérdésem, amikor kb. 1,5-2 évvel ezelőtt a Tamásék megkerestek engem. Jordán Péter. Igen, Jordán Péter vagyok, üdvözlök mindenkit. A 9. kerületben dolgozom, illetve hát ott már több mint 10-12 éve a Középső Ferencváros rehabilitációjával foglalkoztam. És akkor, amikor megkerestek, ugyanez volt a kérdésem, mert oly mértékben lejáratódott az én megítélésem szerint az alapítvány szó, ami hát mondjuk az elmúlt évtizedek 15 évre visszamenőleg nagyon sok alapítvány létesült, és ezek az alapítványok rendre, mint cégvezetőt is engem is sokszor megkerestek, és adományt kértek. Na most ebből kifolyólag ez egy elég nehezen induló vállalkozás volt, amit elindított egy 8-10 magánszemélyből álló társaság, és az, hogy ez mitől más, ezt igazán még nem tudom megfogalmazni, de ami a mi célkitűzésünk, ez egy hiteles legyen, átlátható legyen, politikamentes legyen, és valójában ténylegesen olyan feladatokra összpontosítson, amelyek a lakosság részéről jelentkező igényeket elégítenek ki. De hát, hogy akkor ez hiteles és valóban olyan, amilyen ön mondjuk támogatásra érdemesnek talál, akkor az bizonyítja, hogy az első kérdés után most már állandó részese ennek. Állandó részese vagyok, és azt bátran mondhatom, aki ebben a közösségi... Sőt, még eljön egy rádióba is, és beszél aki a közösségi alapítvány közelébe került, az láthatja, hogy az a 8-10 ember, aki aktívan végzi a mindennapi feladatokat, az már egy olyan baráti közösséget alkotott, azt gondolom, és itt mindannyiunk nevében mondhatom, hogy erre bátran lehet támaszkodni, és a jövőt hát látni, illetve erre alapítani a jövőt. A Ferencváros megalkototta a közösség alapítvány 4 alapot, aminek a lényege, hogy mondjuk a belső Ferencvárosért, a gyermekekért, akkor a közterületekért, a 4. most hirtelen nem jut eszembe, de a József Attila lakótelepért, és ezen túlmenően, hogy megmutassuk magunkat, hogy egyáltalán a köztudatba bekerüljön, hogy van ez a közösségi alapítvány. Tavaly évben elindítottuk a
a Ferencvárosi kaput És ez lett Aputa-kapuba. Ez az a fakkupa, ami tulajdonképpen hagyományteremtő módon tavalyi év áprilisában első ízben került megrendezésre a Ferencváros általános iskolások számára. Na erről lesz bővebben szó, mert hogy most hétvégén megint Aputa-kapuba és kell ez már a második alkalommal, másik alkalommal kiírt Aputa-kapuba kupa, ami nagyon nagy siker volt a tavalyi évben, és merjük remélni, hogy az időjárás is kegyeibe fogad minket, biztos. És ebben az évben is nagyon jó fog sikerülni. Erika is akart mondani még valamit, és Tamás is. Igen, mert azt kérdezted egy pár perccel ezelőtt, hogy ez mégis mitől más, bármilyen civil szerveződés, és ennek kapcsán csak egy rövid reflexió, hogy én civil oldalról érkeztem a Ferencvárosi Közösségi Alapítványba, mert a szintén Ferencvárosban, székhelyét tekintve Ferencvárosban működő Kékpont Alapítványnál dolgozom, és szerintem a Ferencvárosi Közösségi Alapítvány, vagy általában egy közösségi alapítvány, az olyan, mint egy hiperideálisan működő bármilyen alapítvány. Attól hiperideális, amit a Tamás az első mondataiban is mondott, csak talán nem kapott még elég nagy hangsúlyt, hogy kifejezetten csak a helyi közösség tagjai között lévő vállalkozóktól vagy magánszemélyektől érkeznek a helyi ügyekre a támogatások, és ezek a támogatók közvetlenül, a mi segítségünkkel közvetlenül megismerik, ahogy a kuratórium tagjai is azokat, akiket támogatni kell, és azok is ismerté válnak, akik támogatók. Tehát, hogy mindenki ismer mindenkit. Transzparens, és mindenki pontosan, ismer mindenkit. Tehát az nagyon fontos, úgy szoktuk magunkat még definiálni, hogy nem egy láthatatlan elefántcsontoronyban ül a kuratórium, hanem konkrétan ismerjük, meg kell ismernünk a támogatandó ügyeket is, és a támogatókat is. Nagyon ideális lenne, ezért mondom, hogy ez egy hiperideálisan működő alapítványi forma, hogyha valóban minden civil szervezet így működne, így működhetne. Hát hiszen te egy civil szervezetnél dolgozol. De a tapasztalat nem ez. Tehát mi is, ugye, a Kékpont Alapítvány is pályázik rengeteg helyre, a költségvetésünknek egy igen magas százaléka származik költségvetési forrásból, és a pályázatainknál hova pályázunk? NRSH, ki sem mondom, olyan hosszú intézmény, Nemzeti Rehabilitációs és Szociális Hivatal, pályázunk a minisztériumhoz, pályázunk az NCA-hoz, pályázunk mindenféleképpen rövidítéseket, de a lehető legritkább esetben találkozunk azzal, hogy ki az, aki a forrást adja. És visszafelé is ugyanígy van, persze, tehát aki elolvassa azt a pályázatot, vagy úgy gondolja, hogy ez érdekes, vagy úgy gondolja, hogy tehát arcot nem lát semmiképpen. Sorrendet tartok, mert Tamás is akart valamit mondani. Én még ehhez mondanék, mert számos különbség van, ami számomra nagyon fontos, az a közösségi alapítványnak a nyitottsága. Tehát egy átlagos Magyarországon lakó ember, hogyha civil szervezettel találkozik, akkor a legtöbbször az úgy történik, hogy megkeresi egy civil szervet, és azt mondja neki, hogy ez és ez a probléma a mi közösségünkben, vagy én ezzel foglalkozom, és ehhez szeretnék vagy támogatást kérni, vagy pedig szeretném, hogyha bekapcsolódnál a munkába, stb. Amivel nincs is baj egyébként. Amivel nincs is baj, de egy kicsit, mint hogyha a civil szervezetek kisajátították volna az adott, hogy melyik ügyekkel foglalkozunk és hogyan. Tehát, hogy ők tudják a megoldást, igazából csak erőforrásokra, partnerekre van szükségük. A közösségi alapítvány, ahogy Erika mondta, ha jól működik, ennél sokkal nyitottabb. Tehát mi is az elmúlt 2 évben rengeteg munkát fektettünk abba, hogy meghatározzuk, hogy mi az, amit Ferencvárosban szeretnénk elvégezni, mi az, amiket támogatni szeretnénk, de ezzel jár egy folyamatos nyitottság. Tehát, ha találkozunk olyan emberrel, vagy olyan vállalattal, olyan potenciális adományozóval, aki azt mondja, hogy hát ezek jó, de mi igazából a kerületben azt látjuk, hogy ezzel kéne foglalkozni, akkor mi arra nyitottak vagyunk. Tehát, hogyha van, azt gondoljuk, hogy ez jó, hogyha van hozzá erőforrás, és nyilván van, aki azzal foglalkozna, akkor arra nyitottak vagyunk, és betöltjük azt egy ilyen híd szerepet, hogy összekötjük az erőforrásokat azokkal, akik azt azonért az ügyért tenni szeretnének. Tudom, hogy Jordán Péternek